Még szakadó esőben is többen érkeztek a szekszárdi alsóvárosi temetőbe, hogy letisztítsák a ráhullott levelektől, sártól elhunyt szeretteik sírját. Ezt sokan évközben rendszeresen megteszik, de halottak napja előtt különösen nagy hangsúlyt fektetnek az emberek a családi sírboltok rendezésére. A felvételeken látszik, hogy virágba borulnak ilyenkor a temetők, többen, különösen a távoli helyeken élők már napokkal halottak napja előtt kihelyezik a megemlékezés virágait, mécseseket. Érénkül a temetői forgalom, most már érezhetően egy hónapja megnövekedett a látogatók száma, akik készítik elő a sírjaikat, hogy a halottak napjára megfelelő módon készülhessenek a megemlékezésre. Ez a forgalom csak növekedett, köszönhető ez főleg annak, hogy nagyon jó időnk is volt. Ilyenkor nem csak a hozzátartozók rakják rendbe a családi sírboltot, hanem maguk a fenntartók is készülnek a Mindenszentekkor érkezők tömegére, hogy rendezett, kigazolt, tiszta temetővel fogadják őket. Takarítás, levél, ágdarabok takarítása, az úthálózat javítása, ahol szükséges. Tehát elsődlegesen ezek azok a munkák, amik fontosak, hogy mindenhol a külalak megfelelő legyen. Jó tudni, hogy a szekszárdi temetőkben nem engednek be autókat, kivéve a mozgáskorlátozott embert szállító járműveket. Érdemes körültekintően parkolni, lehetőleg zárt parkolókba, és úgy lerakni az autót, hogy ne akadályozza a többi sofőrt. A rendőrség felhívja a figyelmet arra is, nem szabad előhagyni táskát, pénztárcát, mobiltelefont az autóban, mert ilyenkor megsokszorozódnak az autófeltörések, lopások is.